Másrészt a szinódusi atyák nagy része hangsúlyozta annak szükségességét, hogy hozzáférhetőbbé és gyorsabbá, illetve lehetőség szerint teljesen ingyenessé tegyük a házasság semmiségét kimondó eljárást. Tessék, sok esetben magunk is láthatjuk, ez az elhagyottak esete, amikor alig kötöttek házasságot, és esetleg érvénytelíthető a házasság. Ilyenkor küldjük egy lelkipásztorhoz őket, akire föl lehet tételezni, hogy ért hozzá. Sok jót lehet tenni vele. Az ingyenesség az, nem tudom most mi a tarifája az ilyen érvénytelenítésnek, de nem az a feltétel az érvénytelenítésnek. Nyilvánvaló, hogy van egy, most már sok civil dolgozik a bíróságokon, egyházi bíróságokon. Valamikor ingyenes munka volt ez. Magam is voltam jegyző is, meg bírósági elnök is itt Pécset, semmit nem kaptam én érte. Tehát akkor tényleg valami szimbolikus összeget kértek. Most már valóságot összeget kérnek. Egy csomó civil alkalmazott van, mert meg kell élnie. Szóval a pápa kéri, hogy az egyház mindig fizessenek, azért, ha nagy közbenjárás van érte, akkor valószínűleg meg is engedik. De alapvetően tarifával dolgoznak. Az eljárások lassúsága visszatesztést kelt, és kifárasztja a személyeket. Közöttünk is van ember, aki követhet egy ilyen érvénytelenítési procedúrát. Hál' Istennek itt a Pécsi Egyházmegyében a lassúság megszűnt. Ugye, mert amikor ingyen ment minden szinte, akkor a papnak, ha volt szabad ideje, akkor behívta a tanút, aztán meghallgatta, leírta a jegyzőkönyvet, amikor ráírt. Most akinek ez a fő foglalkozásuk, azok most teszik, és tudják pörgetni az ügyeket. De tényleg megtörtént az, hogy előbb meghalt a fél, mint hogy az érvénytelenséget kimondták volna. Most már ez egy gördülékenyebb, egy nem minden egyházmegyébe. Itt a mi egyházmegyénkben, hál' Istennek, energikus fiatal a bírósági elnök, úgyhogy hál' Istennek ez működik. Imádkozik a Szent Atya egy korábban megjelent kettő dokumentumra. Ezek által azt is nyilvánvaló akartam tenni, hogy a püspök a maga egyházában, melynek pásztora is feje, magától értetődően bíró is a rábízott hívők körébe. Ezért a dokumentumok, amire hivatkozik, végrehajtásáért nagy felelősséggel tartoznak az egyházmegyék püspökei. Az ő feladatuk, hogy bizonyos eseteket ők maguk ítéljenek meg, és mindenképpen biztosítsák a hívők könnyebb hozzáférését az igazságszolgáltatáshoz. Magyarországon nem tudok ilyen püspököt, aki ezt magára vállalná, hogy egy személyben, egy peres ügyben ő maga hozzon döntést. Mert azért vannak kiváló, svádájú emberek, és jó meg tudják vezetni a püspöküket. Tehát a püspök nem szívesen hagyatkozik önmagára ilyen esetekben. Tehát mindenképp a bírósághoz tartozik ez. Az ügyet végig kell pergetni a bírósági eljárás procedúrájának állomásain. Ez elégséges számú, úgy klerikus, mint laikus személy felkészítését igényli, akik elsődlegesen erre az egyházi szolgálatra szentelték magukat.
Tehát ő is mondja a Szent Atya, hogy kellenek olyan képzett emberek, laikusok, a papság kegyetlenül fogy, akik tudnak ilyenfajta procedúrát levezetni. Ez pillanatilag működik. Tehát van annyi jogot végzett, egyházjogot végzett ember, akiknél gördülékenyen működik az ilyenfajta processzus. Ezért a különvált vagy válságba került házaspároknak információs tanácsadó és közvetítő szolgálatot kell rendelkezésükre bocsátani, mely a családpasztorációhoz kötődik, és olyanokat is tud fogadni, akik a házassági per előzetes vizsgálatáról készültek. Ezek úgy alakulnak most a mai egyházban. Tehát akik próbálják gyorsítani ezeket az ügyeket. Tessék, ha ilyen, ahol esetleg gyaníthatni lehet, hogy ez a házasság rendezhető, érvénytelenthető, akkor meg kell tenni. Meg kell tenni. És hozzám nyugodtan küldhetitek, azért sok száz levelet megírtam, én keresett levelet. Úgyhogy szívesen segítek ilyen ügybe. De maga a bírósági személyzet is szívesen elvészi a keresetlevél megírását. Itt nálunk ez tényleg korrektül működik.